Nagyon sok oldala van az úrvacsorának, és szeretem az úrvacsorai közösséget, és szeretném ezt veletek átnézni, a legelső úrvacsorai vételt, amit Melkisédekkel vett Ábrahám, és ennek az legelső úrvacsorának a szellemi tartalmát nézzük meg. Úgyhogy arra kérlek benneteket, hogy lapozzatok az 1 Mózes 14-hez. Nem önmagában Melkisédekről szeretnék beszélni, hanem inkább az egész szövegkörnyezetet, azt a korszakot, az, hogy az a szellemi dolog, ami ott történt, ez egy nagyon nagy meghatározó dolog volt. Ott Ábrahám életébe, és úgy hiszem, hogy a mi életünkben is. És azt gondolom, hogy ezt a rejtettséget próbáljuk megérteni, hogy mi történt ott pontosan, mert szerintem ez egy hatalmas üzenet. Nem csak az akkori Ábrahám számára volt üzenet, hanem ez a mostani egyház számára is üzenet. Én azt gondolom. Na most a 14:1-től 12-ig van egy harc, amit nem szeretnék így felolvasni. Ezt mindenkit megkérem, hogyha tudja, magába olvassa el, mert rengeteg a név, rengeteg a helynév, úgyhogy nem akarlak benneteket összezavarni. Csak így nagyjából le szeretném vezetni, hogy Melkisédek, amikor találkozott Ábrahámmal, akkor nagyon fontos dolog, hogy mi után találkozott vele. Mi volt az az esemény, ami miatt megjelent Melkisédek. És ezt szeretném így nagyjából körvonalazóan így elmondani. Tehát volt egy csata, amit Kédorlaómer, ugye jól mondom, Kédorlaómer, az Elám királya és a vele való királyok vívtak, tehát kezdeményeztek, mert a Szodoma és Gomora és a vele való királyok nem engedelmeskedtek, nem szolgáltattak adót továbbá Kédorlaómernek. És ezért 12 évig ugye szolgálták, és 13. évben ellene mentek, és egymásnak mentek ezek a csapatok. És Kédorlaómer 3 királlyal is vele, tehát 4-en voltak, 4 király, összeütközött a Szodoma és Gomora királyával, és a vele való királyokkal, tehát 5 királlyal. És az 4-5 ellen ment egymással harcba. Elég nehéz ugye ezt így kivenni, hogy a nevek, meg stb. De én utána jártam, hogy milyen csata is volt ez. Miért volt ennyire fontos ez a csata? Miért volt ennyire fontos ez a harc? Ez a térségben, ott ugye a keleti térségben, ott ez a dúló zaj, az a harc, miért volt ennyire fontos mind Ábrahámnak, mind Melkisédeknek, hogy megjelent Melkisédek, és megosztott valami olyan kijelentést Ábrahámmal, ami pecsétje volt ennek a győzelemnek, ennek a harc utáni győzelemnek. Úgyhogy utána mentem, és képzeljétek el, tehát a Kédorlaómer és a vele való királyok, ezek mind sémita népek voltak. Ezek mind sémita népek voltak, és a Szodoma és Gomora királya, ezek pedig kánaánita népek voltak. Tehát ennyit jó, hogyha megjegyzünk az egészből, hogy ugye a sémita népekről azt mondja az ige, hogy ugye Noé után ő volt a legelső fiú, és ő kapta a legmagasabb szinten az áldást. És egyébként az 1 Mózes 10-ben van leírva ezek a nevek, hogy hol jelennek meg, utána lehet járni, de én utána néztem helyettetek, úgyhogy de megnézhetitek ti is. Tehát 1 Mózes 9-ben történik egy esemény, hogy Noét meztelenül meglátja Kám, a 3. fia, és ugye ez akkoriban ez egy szégyen dolog volt, és emiatt Noé egy átkot mond ki, nem Kámra, hanem Kámnak a 4. gyerekére, tehát az unokájára, a Kánaánra mond ki egy átkot, hogy szolgálja legyen Sémnek.
és azt mondja, hogy áldott az Úr, Sémnek Istene, neki legyen szolgája Kánaán. Tehát ezt kimondja rá. Ja, terjessze ki Jáfetet, lakozzék Sémnek sátraiban, legyen néki szolgája Kánaán. Tehát a lényeg az, hogy a sémita népek egy isteni befolyás által, tehát isteni profécia által, és egy áldásnak a menetében kezdték űzni ezeket a kánaánita népeket, és maguk alá hajtani. Tehát beteljesedik egy profécia, amit Noé mondott, hogy szolgál legyen a kánaáni népek a sémita népeknek. És itt egy olyan harcról beszélünk, amikor teljes isteni befolyás alatt, isteni vezetésből, isteni proféciából, isteni áldásból, teljes jogszerűen elfoglalják és szolgaság alá hajtják ezeket a kánaánita népeket. Szodoma, Gomorra, stb. És ahogy jöttek lefelé északról, közben, ahogy ugye jöttek le, a refeusokat, zuzeusokat, emeusokat is ugye kiűzte, tehát megverték ezeket a csapatokat is, Kéder, Lómerék, tehát a sémita népek. Tehát ezzel ugye tudjuk, hogy a refeusok, zuzeusok, emeusok, ezeket is meg lehet találni az 5 Mózesben, hogy ezek óriás népek voltak. Ezek hibrid lények voltak. Félig ugye angyali nép, félig emberi nép, lény, és ezek a hibrid lények, tudjátok nagyon jó, hogy a legmagasabb szinten, a szellemi világban az okkult tevékenységet folytatták, természet fölötti elővel bírtak, és ezeket a népeket Kédorlaómer az ő csapataival legyőzte, leverte. Csak azért akarom ezt elmondani, hogy lássátok meg, hogy mekkora haderő, és mekkora haderővel, és mekkora profétai és áldásnak az erejével mentek harcolni ez a csapat. És kezdték kiűzni az összes kánaánita népet, és szolgára maguk alá hajtani, szolgaságba. Igen ám, de történik egy esemény, egy nagyon fontos dolog, hogy Lót, Ábrámnak az unokaöccse, Szodomában lakott. És a szodomiakat elvitték fogságba, és így Lótot is. És jön egy menekült, aki ezt hírül adta, ezt az egész folyamatot. Úgyhogy lapozzunk is oda, hogy mi is történik, ezt már fel fogom olvasni. Tehát a 13-tól 20-ig. Eljött pedig egy menekült, és hírül adta a Héber Ábrámnak, aki lakik az Emoreus Mamrének, Eskol atyafiának és Áner atyafiának tölgyesében, aki meg Ábrámnak szövetségesei voltak. Amint meghallotta Ábrám, hogy az ő atyafia fogságba esett, felfegyverezte házában növekedett 318 próbát legényét, és üldözve nyomult Dánig. És csapatokra oszolván ellenük éjszaka és szolgái megveri őket, és űzte őket, mint Hóbáig, amely Damaszkusztól balra esik. És visszahozta mind a jószágot, Lótot is, az ő atyafiát jószágával egybe visszahozta, meg az asszonyokat és a népet. Mindenutána pedig visszatért Kéderlaómernek és a vele volt királyoknak a megveréséből, kiment tőlébe Szodomának királya a Sáva völgyébe, azaz a királyok völgyébe. Tehát magyarul elment Ábrahám Lót érdekébe, az unokaöccse érdekébe, a családtagja érdekébe, és megszabadította a Kédorlaómer, tehát a sémita népek kezéből. Tehát mi történik itt? Hogy ezt az egész küzdelmet megáldja Isten. Holott éppen egy profétai, egy áldásnak a fonalán mennek végig a sémita népek, és űzik a kánaánitakat, és Isten Ábrahámért és Lótért képes volt megállítani ezt a profétai hadat, és Ábrahámért leverte ezt az egészet, és egy időre meg is szüntette ezt a hadi küzdelmeket. Értitek? Na és erre való pecsétül jött Melkisédek. Tehát figyeljétek meg, egy családról beszélünk. Hatalmas néptömeg,
óriások is, nagyon nagy okkult erővel, nagyon nagy hadi fegyverekkel, és egy család miatt 318 emberrel Isten megveri ezeket a hadakat. 4 királyt vert le összesen. Egybe. Ábrahám. Tehát érzitek a különbséget, hogy miért akartam ebbe vele menni, hogy érezzétek hogy Isten nagyságát, hatalmát. Hogy amikor Isten egy emberrel vele van, akkor nem a létszám, hanem Istennek a kegyelmétől függ a harcnak kimenetele. Ámen. És figyeljetek, emiatt a harc miatt jön Sálemből Melkisédek, és találkozik a visszajövő, győzelemből jövő Ábrámmal, és beszélgetnek. Figyeljetek! 18-tól 20-ig. Melkisédek pedig Sálem királya kenyeret és bort hozott, ő pedig a magasságos Istennek papja volt, és megáldotta őt, és mondta, áldott legyen Ábrám a magasságos Istentől, ég és föld teremtőjétől, áldott a magasságos Isten, aki kezedbe adta ellenségédet, és 10 adott neki mindenből. Ámen. Jön Melkisédek, és erre az egész folyamatra pecsétjéül Isten meglátogatta a Melkisédeken keresztül Ábrahámot. És azt mondta neki, hogy gyere Ábrám, mert amit te tettél, az Isten előtt kedves, és Isten adta kezedbe az ellenségedet. Nem Ábrahám, nem csupán Ábrahám győzött, hanem Isten győzött Ábrahámon keresztül. Tehát Isten adta az ellenségedet a kezedbe. De mégis Ábrahám kimozdult hitáltal, és figyelj, Isten egy család miatt, egyetlen egy család miatt felforgatta az egész térséget, és egyetlen egy családért elment, jött a szabadító, jött Ábrahám, és elment, és megszabadította Lótot. És ne felejtsétek, hogy Lót igaz ember volt. Azt mondja az ige, figyeljetek, nem kell odalapozni, 2 Péter 2 beszél erről, és ha megszabadította az igaz Lótot, aki az istentelennek fajtalanságban való forgolódása miatt elfáradt, mert amaz igaz, azok között lakván gonosz cselekedve látva és halva, napról napra gyötri az igaz lelkét. Meg tudja szabadítani az Úr a kegyeseket a kísértésekből. Ámen. Tehát magyarul igaz volt Lót. Ugye Lót a jelentése lepel, tehát attól függetlenül, hogy lepel volt rajta, de kapcsolatban volt Ábrámmal, családja volt. Nem cselekedetekből szabadult meg Lót, mert egyetlen egy cselekedete se volt normális. Hanem azért, mert Ábrahámhoz tartozott. Értitek? Ezért Isten legyőzte ezt az egész hadat, fölfüggesztette ezt az egész proféciát, az áldásnak a folyamát, fölfüggesztette, egy vágást hozott, egy időre, utána elpusztultak ugye Szodomáig, mert a kegyelmet nem értették, nem tudták felhasználni. A lényeg az, hogy ott egy vágás hozott Isten, és megszabadította a Lótot Ábrahámért. Miért fontos ez? Miért volt fontos Istennek ez az egész? Mert hiszem, hogy ez egy profétai cselekedet volt, ez egy krisztusi cselekedet volt Ábrahám részéről. Figyeljetek, ezen hajnalba gondolkoztam éjfélbe, úgyhogy Isten szól éjfélbe is hozzánk. Azt mondja az ige, figyelj, ez egy krisztusi cselekedet volt. Tehát magyarul. Például, hogy Jézus Krisztus eljött az Izrael népéhez, az Izrael azt gondolta, ugye várta a messiást, és az Izrael a saját népének a felemelkedését várta. Az, hogy eljön majd egy messiás, eljön egy Krisztus, eljön egy király, és megszabadul az egész Izrael nép a fogságból, és Izrael fölemelkedik minden nép fölé, és egy nagyon nagy dicsőség jön létre. De nem így történt. Mert Jézus eljött, és sokkal magasabb gondolkodásmódja volt az Úrnak, sokkal magasabb szinten volt az ő megváltási ügyterve, mert senki nem tudta Izrael népe közül, még legutoljára a tanítványok is megkérdezik, hogy Uram, ez időben állítod a helyre Izraelt? Nem.
Nem, mert előtte van egy nagyon fontos dolog az életemben, amit meg kell csinálnom, mert én főpapként jövök el, és a főpapnak a feladata a teljes közbejárás, és ugye Melkisedek közbejárt Ábrahámért, mert Melkisedeknek volt egy látása, hogy Ábrahámért harcolni kell, közbe kell járni, és Ábrahám győzött egy hatalmas hadsereggel szembe. Jézus eljött, Izrael várta, hogy felemelkedjen Izrael, de nem az történt, hanem Jézus meghalt a Golgotai kereszten, és mit csinált az Úr? Kiért jött el? Lótokért. Olyan a pogányokért, olyan emberekért, akik ám bár nem soroltattik be, mert nem látja az igazságot, de mégis Istenhez tartozik, úgy, mint Ábrahám is, ugye Lót Ábrahámhoz tartozott. Krisztushoz mi is hozzá tartozunk, mert Istennek a terve magasabb szinten volt. Az egész világot megváltotta, az egész pogányt megváltotta. Ezért mondja a Róma 11-ben, figyeljetek, emlékeztek a vadolajfa, meg az olajfanak a történetéről. Azt mondja, Róma 11, 17, 18, mely ha némely ágak kitörettek, te pedig vadolajfa létedre beoltattál azok közé, és részese lettél az olajfa gyökerének és zsírjának, ne kevékedjél az ágak ellenében, ha pedig kevékedel, nem te hordozod a gyökeret, hanem a gyökér téged. Mit csinált Isten? Az olajfába, a proféciának a beteljesedésébe, az áldásnak a menetébe, a zsírnak a menetébe, az olajfának zsírjának a folyásába beavatkozott, és egy vágás hozott, egy törést. És azt mondja az ige, hogy vadolajfa létünkre beoltattunk egy időre. Aztán ugye újra beoltattak a saját olajfájukba, de ez egy másik korszak. De a lényeg, hogy Isten időszakosan beleavatkozik az ő tervébe. Te érted, és én értem. És Ábrahám, amit ő cselekedett, ezért volt fantasztikus, ezért jelent meg Melkisedek, mert Ábrahám, amit cselekedett, krisztusi volt. Krisztusi indulattal. Mert Krisztusnak ez az indulata felénk, hogy téged és a te családodat, ha kell, ha te egyedül lennél ezen a földön, Jézus érted is eljött volna. Nagyot mondok, de igaz. Ha te egyedül lennél ezen a világon, és a te családod egyedül lenne, igaz, Jézus eljött volna, érted, és fölborította volna az egész világot, megmentett volna, és érted is meghalt volna. Egyetlen egy családért Isten mozgósította a mennyet. Beindított egy fantasztikus dolgot, mert eljött Melkisedek, ami miről beszélt meg? Mit vitt? A kereszt üzenetét, a megváltást, mert Melkisedek látta a megváltást. Ő tudta előre. Ez egy örökkévaló főpap volt Melkisedek. Nincs idő, nincs korlát. Örökké módon megragadta tudta Melkisedek, hogy a megváltás az egész világra van, és ilyenkor a szeretet fölülírja a profétai rendet, Isten rendjét is. Mert a szeretet a legmagasabb. És azt mondja Jézus, nincsen annál nagyobb szeretet, aki a saját testvéréért odaadja az életét. Ámen. És ekkora nagy szeretettel van Isten hozzánk. Értitek? Tehát amikor úrvacsorázunk, akkor tudjuk nagyon jól, hogy a mi szabadulásunknak szövetség, tehát Ábrahám szövetséget kötött Melkisedekkel, a bor és a kenyér szövetséget hoz, összekötést hoz. Összekötést mivel? A kereszttel. A kereszt üzenettel, a megváltással, a szabadulással. Ezért mondja Jézus, hogy emlékezzetek meg erről, mindig. Azért vegyétek, mert emlékezzetek meg erről. Emlékezgessétek egymást. Gerjesszétek fel magatokba ezt az egész eseményt, mert a kijelentés bevisz a kijelentés helyére. Értitek? A kijelentés oda visz téged el arra a helyre. Mert azt mondja a Galatáknak, hogy előttetek úgy feszített meg Krisztus, mint előttetek feszítetett volna meg. Tehát ez Isten célja, hogy lássad Istennek a megváltását, az üdvtörténelmét, az üdvtervét, hogy képes érted elmenni. És amikor úrvacsorázol, akkor felszabadulsz, megmenekülsz. Értitek? Amen. Ez Ábrahámnak, ez volt a krisztusi cselekedete. Emiatt jelent meg Melkisedek.
Dicsőség az Úrnak. Halleluja! Vadolajfák vagyunk, de beoltattunk. Dicsőség az Úrnak. Tudjátok, hogy ez az egész kánáni nép, ez egy nagyon-nagyon gonosz nép volt. És érdekes volt nekem az egész, mert ugye a refeusok, zuzeusok, emeusok, ezek mind barlanglakó, rettenetes, hatlábújú, hatkezű emberek, borzalmas, komolyan mondom, olyan világ lehetett, ami szerintem soha nem lesz olyan. Tehát hatalmas volt a szexuális erkőstelenség, morálisan, szexuálisan, erkőstelenül éltek az emberek, homoszexualitás, ugye Szodomáról tudjuk, hogy Szodoma és a környező népek, mondja, hogy hasonlóan, Szodomához hasonlóan paráználkodtak, tehát ott ugye angyalokat is ugye be akartak hívni a szodomita népek, hogy erőszakolják meg őket, stb. Tehát ott a homoszexualitás, a perverziónak mindenféle válfaja, szakrális prostitúció, homoszexualitás, mindez okkult tevékenységekkel, varázslás, boszorkányság, mágia, halottidézéssel, mindennel egybevéve, ez egy förtelen volt ez a korszak. És mégis ott volt egy birodalom, a melkisédeki birodalom. Mi történik? Ebben a mocsokban élünk. Ma is szodomita korszak van, tudjátok nagyon jó. Pride, stb. Azt se tudják, nő, férfi, most már az sem mindegy, stb. Tehát értitek? Hatalmas az okkult tevékenységek, boszorkányság, teljesen a szemünk előtt zajlanak ezek a tevékenységek, zenében, mindenhol megtaláltok, körbevesznek bennünket. Ma is ugyanilyen szodomita világ van. És a melkisédeki papság pedig szent tudott maradni ebben a förtelmességben. Mi ad szentséget? Az úrvacsora, a Krisztus keresztje. Az ad szentséget, hogy Jézus a kereszten meghalt, érted? És ez az úrvacsorában feleleveníted magadba, Krisztust, és egyszerűen szentségben tart téged, és a családodat. Ámen! Ebben a rothadó világban Melkisédeknek a papsága működött. Ábrám működött. Sőt, még Lót is valamilyen szinten meg tudta tartani az ő megigazultságát Isten előtt. Amikor úrvacsorázol, teljes védelmet kapsz. Halleluja! Azt mondja az ige, és még amiről szerettem volna beszélni, hogy ez egy rejtett dolog. Egy rejtett birodalom. Egy rejtett világ. Mert Isten elrejt téged. Szentté tesz téged. És a szentség azt jelenti, hogy szentté tétetni Istennek külön vagy rakva, külön vagy választva, szentté vagy téve. És azt mondja az ige, 1 Kolosszé 3:1-3-ba, annak okáért, ha feltámadtatok a Krisztussal, az odafennvalókat keressétek, ahol a Krisztus van, az Istennek jobbján ülvén, főpapként, és az odafennvalókkal törődjetek, ne a földiekkel. Mert Ábrám sem azzal törődött. Értitek? Mert meghaltatok, és a ti életetek a valódi élet. Krisztussal együtt el vagytok rejtve. Krisztusban. Egy elrejtett világ, egy elrejtett birodalom. Az Isten országa. És mi hoz elrejtettséget? Krisztus keresztjének az áldása. Krisztus vére és teste. Amen. Elrejt téged, megszentel téged, megvédelmez téged. És megszabadít téged. Amen. És még egy utolsó dolog. És az úrvacsora után eseményeket is nézzük meg. Tehát ez volt az előzmény. És itt az úrvacsora után esemény, mi történt? 1 Mózes 15:1-4-ig. E dolgok után ön az Úr beszéde Ábrámhoz, látomásban mondván, ne félj Ábrám, én pajzsod vagyok te neked, a te jutalmat felette igen bőséges. És mondta Ábrám, Uram Isten, mit adhatnál nekem, hogy én magzatok nélkül járok, és akire az én házam száll a Damaszkuszbeli Eliézer. És mondta Ábrám, ímé nekem nem adtál magot, és az én házam szolgaszülöttje lesz az örökösöm. És ímé szól az Úr hozzá, mondván, nem ez lesz az örökösöd, hanem aki a ágyékodból származik, az lesz az örökösöd. Ámen.
Mit csinált Isten? Megvigasztalta Ábrahámot. Azt mondja, dolgok után. Milyen dolgok után? Azok a dolgok után, amik történtek Melkisédek és Ábrámmal való szövetségben. Dolgok után megjelenik Isten állátomásban, és azt mondja, hogy ne félj, mert pajzsod vagyok te néked. Azt jelenti a pajzs, megvédelmezlek, befedezlek, elrejtelek téged. Pajzsod vagyok te néked. Miért? Mert a Krisztus keresztjével közösültél. És belekeresztelkedtél Krisztusban. Mert haltál Krisztusban. Mert megemlékezel folyamatosan erről az áldozatról. És ezért ne félj. Ezért minden félelmet kiűzök az életedből. Mert pajzsod vagyok te neked, és a te jutalmad felette igen bőséges. Ne feledjétek, hogy Krisztus jövendő javak főpapja. Hogy jön Jézus, másképp nem tud jönni. Figyeljetek, a javak azt jelenti, bocsánat, előre mentem. Azt mondja, nem a jövendő, azt mondja, készül, szándékozik, fog valamit tenni, elkerülhetetlenül meg fog történni. Ámen. Ez az elkerülhetetlenül meg fog történni való javak eljön Jézus Krisztus által, a főpapi áldás által, és amikor úrvacsorázol, a főpappal vagyunk kapcsolatban, átadás történik, és ő azt mondja neked, hogy bizony meg fogom neked adni, megnyitom a szívedet, szellemedet, és belehelyezem az áldásokat, mert szülőemberré teszlek téged. Ámen. Mert azt mondja, nem úgy lesz, ahogy te elképzelted a sorsod, az életednek a menete. Nem úgy lesz, hogy neked félned kelljen. Isten konkrét. Azt mondja Isten, nem úgy lesz, Ábrahám. Nem úgy lesz, hanem majd én megmondom, hogy lesz. Azt mondja, te ágyékodból fog kinőni mindaz, amit én elterveztem. Az ágyék, tudjátok, mit jelent? Legbelső része az embernek, méhét is jelenti, és a szívnek a közepét is jelenti. Ezt jelenti ez a szó. Az ágyék. Tehát magyarul a legbelső részedből fogom előhozni az áldásokat. És belehelyezem, és igenis belőled fog származni. Igenis az áldás belőled fog kiáradni. Nem külső folyamok jönnek, hanem belőled fognak áramolni. És Ábrám megalázta magát, 10 fizetett, és azt mondja Szodomának, felemeltem a kezemet. Mikor? Mikor Melkisédekkel volt. Felemeltem a kezemet az ég és a föld teremtőjéhez. Ugyanezek a szavak. Szövetséget kötött. Tehát amit én szeretnék mondani nektek, és még egy utolsó, bocsánat, Zsidó 9.18.20, hogy Melkisedeki papság erősen vigasztalja a lelkedet, figyelj, hogy 2 változtatatlan tény által, amelyekre nézve lehetetlen, hogy az Isten hazudjon, erős vigasztalásunk legyen, mi nekünk, mint akik oda menekültünk, hogy megragadjuk az előttünk lévő reménységet, mert lelkünknek mint egy bátorságos, erős horgonya, és bejjebb hatol akár ittnál, figyeljetek, ahová útnyitó bement értünk Jézus, aki örökké való főpap lett Melkisedek rendje szerint. Mit csinál az Úr? Azt mondja, ragad meg ezt az igazságot, ragad meg a kereszt üzenetét, ragad meg az úrvacsorai közösséget, ragad meg a papságot, mert érted, mint főpap, érted ment be. Nem magáért, hanem érted. Azt mondja, bement, értünk Jézus. Érted, bement, és ez mint vigasztalás, mint paraklészis, mint az Isten vigasztaló ereje. Hasonl rád, mert azt mondja, erős vigasztalásod legyen, mert Isten bement érted, megnyitotta a kaput, és részese lehetsz mindabból a javakból, amit Isten elkészített számodra. Tehát amikor úrvacsorázol, vigasztalni akar téged Isten. Ábrám után vigasztalás jött. És Ábrám megértette ezt az egészet. Aztán Isten, ugye jött a csillagos hit, amikor fel kellett néznie, de ebben nem megyek. De a lényeg, hogy azután jöttek a hatalmas Ábrám felemelkedés, hogy megigazult Isten előtt. És hatalmas áttörés volt. Tehát testvéreim, amikor úrvacsorázunk, áttörő erő jön. Szabadulás pohara. Azt mondja Dávid, mit adhatnék én ezért? Mindezért, mit adhatnék neked, ó, Uram Isten? 116-os Zsoltár. Azt mondja, semmi más nem tudok tenni.
csak felemelem az Úrnak a poharát. Ezért hálaadás pohara. Testvérem, amikor veszitek az úrvacsorát, akkor ez mind a tiétek. Védelem, biztonság, vigasztalás, rejtettség. Mindezt veszitek az Úrtól, és mindazokat a javak, és javak átadása is történik. Úgyhogy testvéreim, erős vigasztalás legyen számotokra. Isten vigasztaljon meg benneteket, azt kívánom, amikor úrvacsoráztok, Isten vigasztaló ereje, kenete áradjon rátok. Hogy értsétek meg, lássátok meg, hogy jó az Úr. Dicsőség az Úrnak.